A gazdáknak 100%-ig van igazuk. Neki két bajuk van most ebben a pillanatban. Az első bajuk az a Mercosur nevű csomag, ami egy szabadkereskedelmi megállapodás lenne a latin-amerikai országokkal, ami megöli a gazdákat. Tehát Magyarország azon országok közé tartozik, aki nem támogatja a Mercosurt. Sokat gondolkodtunk arról, hogy mi volna jó. Voltak erről komoly szakmai viták Magyarországon, végül is az lett a magyar álláspont, hogy ezt nem támogatjuk. Itt is minősített többségre volna szükség, és én úgy látom, hogy vagyunk elegen Mercosur ellenzők, ami lehetetlenné teszi, hogy ezt a megállapodást aláírják. A terv az, hogy a bizottság elnökasszonya még a héten ezt alá akarja írni. Ezt szerintem most itt meg kell, és meg is tudjuk akadályozni. A másik gondja a gazdáknak az a Green Deal, ami azt jelenti, hogy úgy túlszabályozzák az agrár, tehát a mezőgazdasági munkákat, hogy az komoly költséget jelent és versenyhátrányt jelent. Tehát azt kell mondanom, hogy a Mercosur megállapodással lából lövik az európai gazdákat, de még előtte jól összekötözik a lábaikat, hogy semmi esélyük ne legyen egy globális versenyben. Ezért teljesen igazuk van a gazdáknak, a magyar kormány 100%-ig a gazdák mellett van.